Szevasztok, Gábor vagyok, és a Tech Barátot nézitek, folytatjuk az élő adást a GTA 3-mal. Bocsánat, lenyeltem még az utolsó falatot, gyors vacsi volt. Szóval folytatjuk az élő sorozatot, most a GTA 3 következik, ahogy látjátok. És hát ugye Mafiában most, hogy mondjam, belejöttem az gyilkolásba, úgyhogy mai rész az kicsit ilyen, hát nem kicsit, az konkrétan ilyen öldöklős volt, tehát azt így nagyon, hát ezt nem is nagyon csináltam meg ilyen Silentbe. Most így jött ki, úgyhogy hát a GTA-ban meg aztán pláne nem lesz Silentbe, meg orra semmi. Úgyhogy nézzük, hogy milyen missionok várnak ránk, ugye. ő volt rendőri felügyelet, nem tudom mi volt ez pontosan. Arra emlékszem, hogy ugye meg kellett ölni egy... Baseball ütőm, ó, van itt. Ja nem, igen, tudom. Hát ez egész jó autó, legyen ez ami Renault-nak tűnik. Renault. Menjünk a telefonhoz. Nézzük, hogy milyen telefonos mission kapok. Ja, hogy nem erre kellett volna jönni. Ha-ha, ez az. És innen kicsit le ki tudok mászni. Tehát így kellett volna lekanyarodni, nem tudom én miért. Na mindegy. Jó. Semmi gond. Itt a telefon. Ezt rakd már el. Ne fegyverre rohangálj el, öreg. Úzis dia. Igen, azt hiszem ez volt. Igen. Hogy elvisznek, várj, mi volt? Igen. Kik? Ők? Nem. Ja, ott jönnek. Mit kell csinálni? Valami rémlik. Ezt még nem csinált? Ó, oh, de azt hiszem ez volt. Igen, itt vannak a tesókák, és én vezetek. Igen. Szevasz, Phantom. Gondoskodunk arról, hogy nem fogsz begyulladni. Jó. Oké. Igen. Mit kell csinálni? Várj már. Vezess. Na de hova? Ja, és ez volt az, igen, hogy már azelőtt összetörtem a kocsit, hogy odaértem volna. Igen, erre emlékszem. Ja, persze, mert itt jönnek majd, meg ezt nem lehet irányítani, ezt az autót, az a másik apróska is ökkenő volt, hogy... Igen. Hát és közben izé, szana szétlövöldöznek. Hát kéne oda menni. Igen. Tehát át kéne oda menni, és ott van a híd. Jó. Mindenhonnan lőnek. Tehát ez... zseniális. Oké. Okay. Tehát átmenjünk a hídon. Hogy becsukta az ajtót? Nagyon kemény. Igen. Persze, de itt váltsál nyilván sávot, mert azt ott kell, neked is, te is. Én most nem úgy fogok vigyázni az autóra, mint a szemem fényre, így. Jó. Jó. Na, megtaláltuk a hidat. Azért ez is ritkán történik. Történik meg, hogy... Jaj, én ügyesen megtalálom a hidat. Akkor át kell oda menni ezek szerint, igen.
Baj, kamion lepattam. Ja igen, és iszonyatosan kanyarodom, és így egyből borul. Tehát, hogy ezt így... Az meg... Hát ezt nem hiszem el, igen, és ez, igen, az ilyen elémvágások miatt... Kvázi felrobbantam, ha jól emlékszem, igen. Merre kell menni? Ez meg... Azt, amit át tudom menni, igen. Igen. Na itt volt, ugye itt kellett ezért ezt a csávot is eltenni lábalól. Hát ez a telefonfülke. Igen. Live? Hát egy órát még körülbelül, de most mi van? Most nem hagyhatom el az autót? Igen. Jó. De most mit kell csinálni? Get back in the car. De most ezt nem értem. De mit kellett intézni? Ezeket? Ja, hogy át kell rajta elintézve egy. Ja, hogy ezeket a piros satyisokat. És ennyi? Most át kell gurulni rajtuk? Na ott még van egy piros satty is. Négy. Ah, ott láttam még egyet. Öt. Egy csomó zsé. Azt a rohadt, hát itt a rohadt sok lóvé van. Most miért nem halt meg? Vagy ez nem az? Vagy akinek egy baseball ütő van, vagy ki... Jó, 6. 7, oké. De meddig kell őket gyilkolni? 8. Na. Ja, hát akkor őt ezek szerint nem kell. De hányat kell? Ezt mondták az elején, hogy mennyit kell... Mennyit kell kinyírni? Hát nézzünk szét itt is, ott is van egy ilyen. És most vigyem őket vissza. De most komolyan, ezért jöttünk át, hogy egy parkban átmenjek pár emberen. Értem. Jó.
Semmi, hát van ilyen, csak... Ó, és már rövid gatyában vannak az emberek, meg gondolom izé, beköszöntött a jó idő. Jaj. Bocsánat, nem erre akartam jönni, hanem erre. És most átmentem pár emberen, de úgy szana szét van törve, meg már füstöl az autó, mint amikor izé, komolyan autós üldözésben lögdösnek jobbra-balra. Hát akkor nem füstöl ennyire. Hát ezeket a random sávváltásokat én nem fogom megérteni soha. Na, végre! Most hova? Jött a főhadiszállás. Jó. Szól a reggi! Sági! Elém vág, ezerrel elém vág, hát ez hihetetlen. Ez a játék, bazd meg. Na. Megérkeztünk, tesókák. Kaszás. Hát, bazd, át kellett menni 10 emberen. Remek. Hát akkor... Menjünk most a izé, ez a... Ahó. Nézzük, hogy ő mit fog. Ja. Amúgy is akarom cserélni ezt az autót, mert ez... Jó. Mert ez már amúgy is izé szar. Jó, hát így akartam. Arra már úgyse volt szükség. Na. Paparazzi takarítás. A reporter has been nosing around. Marie and I have taken a little holiday together get rid of this perverted voyeur. He's probably out in the bay as you read this. Steal a police boat and sink his career. Jó. Tehát el kell csorni egy... Ja, azt kell elcsorni. Ja, akkor itt menjek is le egyből. Ugorj be a csorni, nyom meg a Red F vagy Join egy gombot a beszálláshoz. F. Az F-et nyomjuk majd. Csak melyik csónak? Ez a csónak? Ja, így. Egy azt a csónakot. Ja, az egy polisz csónak. Tud tolatni? Jaj, de jó, tud tolatni. Remek. Tehát ezt kéne ellopnom. Így. A bal kontroll joy egy bal egérgomb gombot a csónak ágyújának használatához. Valamit, hogyha eltaláltam volna, de ez... De hát, így meg sem tudom közelíteni, ez a baj. Na, talán most közelebb vagyok.
Nem is történik semmi. Meg így hogy érem utol? Tehát, hogy... Valahol izé? Ne kéne trükköznöm, vagy mi a szar? Most miért így né... Na, most megint egy kicsit eltaláltam, mert hallottam ilyen... Hát de most ilyen távolságból fogom őt üldözni, vagy mi a szar? Nem akarsz még meghalni, vagy izé? Baszki. De mit kellett volna csinálnom? Tehát ezt... Menjen el a picsába. Kezdődik, már megint kezdődik, hogy nem tudom egyszerűen megcsinálni, mert... Istenem, verjél meg a izét. Hát most a hajóüldözés során nem tudtam volna utolérni sehogy se. Sehogy, sehogy. Most szerintem ugyanazt a ízét fogom megint kapni, de megpróbálom megint, de... Tehát... Azért nem értem ezt a játékot. Van egy olyan pálya, ahol izé át kell gurulni sétáló izéken, ilyen jakuzzákon, vagy mi a tökömön, rossz fiúkon. Átgurulsz rajtuk. Ó, ügyes voltál, menjél izé, vigyél vissza minket. Ez az egyik mission. A következő meg, hogy próbáljak meg valakit úgy kinyírni, hogy egyrészt soha nem érem utol azzal a tetves hajóval.
Itt le tudok menni. Hát igazából ő így jött föl. Tehát igazából mi megkerültük, de most mi van akkor, hogyha... Jó, ezt most erre kíváncsi vagyok. Tehát közben a víz az meg áthullámzik a izé... Stégen is. Gyönyörű szép. Na. Balkont... Ez az balkontrollal kell. Na, bal... Na, ez így jó lesz. Mert itt tudok ám jól vezetni. Ez az, szevasz! És most meg sikerült, tehát most meg tudok utána menni, és... Azt a mekkora hold! Azért az kemény! Aztán van egy ilyen bug, nem, ezt mindjárt kipróbálom, hogy rálövünk a holdra. Pisztollyal. Azt hiszem kicsi lesz. Ugye kipróbálom. Na, hát akkor... Hát akkor ennyi volt. Akkor jöhetnek vissza a csajok. És megköszönhetik, hogy... Hogy izé... Hogy megmentettem őket, illetve hát a... hírnevüket, vagy nem tudom mit. Kicsit menjem már előrébb úgy. Hogy lehet ebből a szarból kiugrani? Jó. Megcsináltam. Na, elmegyek előbb haza. Még mielőtt itt már meghalok. Ja igen, nem, bele akartam lőni a... Nincs kis pisztolyom. Nincs, mindegy akkor. De valamivel csak be kell, bele kell lőni? Nem, azt hiszem pisztolyjal kell. Na, előbb elmegyünk haza, elmentjük a játékot, mert az a biztos. Ezzel a jó autóval. Mere, hol... Ja igen, itt van. Ups. És akkor most ide bejövünk a liftbe, hát egy ilyen liftben élünk tulajdonképpen. Vagy fölmegyünk a szállodának a... Menjünk itt szabad helyre, van itt hely. Bőven. Na. Akkor menjünk a... Hát menjünk a leg... Most... Oké. Menjünk a telefonhoz. Most közel lesz. Jönnek megint a tesókák. Fölveszünk megint, hogy el kell ütni most 13 embert. Banda autó felhajt. Mi? Mafia Sentinel, egy Yakuza Stinger és egy... Tedd levegez a nyugpati garázsba és ne felejtsd el. Jó, remélem, hogy akkor még üldözni is fognak engem 300-an. Tehát ellopok egy autót, és utána izé...
lesz majd egy kis üldözés is, amiben próbáljam meg megúvni majd a... Bocsánat. Hát szerintem itt kéne, igen. Jó irányba megyünk. Csak el kell innen lopni egy autót, ami... Nem mondjátok, hogy ide kell nekem. Menjem el odébb. Igen. Hát és... Nem áll, hát de milyen autó kell még? Hát azt sem tudom, hogy mi kellett még. Most én fejből kéne tudnom, hogy melyik pandának van milyen autója. Hát ne basszál már. Gyere akkor ki. Ne. Mamika, menj onnan. Cseh. Hát, hát a kiírja. Hát én most ezt lerakom, de... És ez a vicc, hogy igazából itt az utolsó volt centiméteren. Egy kis nyílik. Jaj, menjél már föl. Hát, gyerekek, honnan az anyámból tudjam, hogy melyik a izé, melyik maffia autó, melyik nem? Most komolyan. Nem, ez Yakuza Stinger, oké, ez egy... Oké. Hát de mi még a híd túloldalán van? Jó, most ebből sok... Megyünk egy... Nem megyünk olyannal. Nem, hát most eléggé sok Yakuza... Most bazzeg, de tényleg sok megy. Csomó jön szembe. Ez sem maffiás autó. Hát srácok, én ezt most meg kell, hogy nézzem, mert hát remélem, hogy fönn van izé, például itt a YouTube-on. Nem tudom, milyen típusú autókat kéne ellopni, hát felsorolja a Yakuza Stingert, meg még azt tudom, meg se jegyeztem eleve, és akkor most meg hogy írja ki? Gencar Roundup, ez az. Igen, igen. Na. Ezt most megnézem, bocsánat. Tehát nem tudom, nekem tudnom kéne, hogy ezek közül a tök sablon, ótvaros szarautók közül melyik milyen típusú, ráadásul.
Ha lenne ismertetőjelük, de nincsen, hát jó, azt tudom, hogy egy... Igen. Ennyi, de Mafia Sentinel, a Yakuza Stinger az oké, és a Diablos Stallion. És akkor most azt mondom, hogy Diablos Stallion, akkor tudjuk, hogy melyik az a Diablos Stallion. Ti tudjátok? Hát most én megnézem, hogy melyik az a Diablos Stallion. Jó, a Yakuza az ugye azzal mentem, tehát szerintem azt ő most le is fogja tenni egyből. Így van. Igen. Yakuza Genkar Boosted. Jó. Igen. Igen. Az is lehet, hogy át kell mennie ugye a hídon, mert igazából a híd túloldalán vannak, hát van teherautó, tudom, az a halas banda, de azokat azt hiszem kinyírtam. Most azt nézem, hogy... hogy átmegy a hídom. Vagy mindjárt megolyózik a szemem is. Észak felé megy, igen. Igen. És elkezd random menni, vagy... vagy... tudni kéne, hogy hol vannak ilyen helyek. Hogy, honnan? Öcsém. Szerintem ez most csak vándorol. Igen. Jó. Pff, egy kis 10 perces videó. Igen. Ja, hogy van alagút is. Aha. Szóval átment az alagúton. Igen. Hát ez rohadt izgalmas, mert bocsánat, de most a izénél van, az az még hegyeken megy át. Remek. És akkor nekem ezt amúgy, tehát így honnan a tökömből kellett volna tudni. Hely. Oké. Okay. Tehát a szürke autó az a izé, a Mercedes. Ezt mondjad, bazd meg. Hát akkor megyünk a Mercedesért. Oké. Okay. És mi lesz az utolsó? Mercedes tudom, hogy melyik az, úgyhogy az oké. Okay. Mi lesz az utcsó? Jaj, oké! Okay. És az is a másik oldalon van szerintem. Igen. Oké, okay. Tehát látni fogjátok majd. Tehát most akkor átmegyünk a hidon. De merre van a híd? Erre? Oj, de kidöntöttem! Hol van a híd? Faszom. Á, itt lesz a híd. Hol milyen ügyesen megtaláltam. Na. Yeah. I need to steal two cars. And they wrote me the name or the model of the cars in the game. And Diablo Stinger and... Ay, shit. Gangster cars. Kösz. Gangster cars. Somebody
this is... Aha. One of the gangster cars. Ha-ha. Én most innen megyek, akkor elvileg... Na itt van a gangster károk. Ne robbanj föl, ne robbanj föl, ne robbanj föl, léci, kösz. Szia Viki! Mindig a jó kis GT arra érsz ide. Kicsit korábban jössz, akkor a maffiát is elcsíped. Nem szabad összetörni. Hol van a híd? Nem jó felé jöttünk. De itt van Emmanuel is, Alvarez. Meg Gergely Robert, ő énekelte a Emmanuel. De ne lőjél már, légy szíves, ne lőjél szét. Hát ártottam én neked a bármit is. Fú, bazd meg, csak tudnám, hogy ezért... Merre van a híd? Te még ne kanyarogjál mellettem. Töcsömöccse. Ja, erre lesz így jó, oké. Okay. Kellett volna elkanyarodni. Hú, ezek mindjárt lőnek. Lőjöttek! Na. Nem látok semmit. Akkora rohadt nagy köd van. Tuti, most fogom összetörni majd, az biztos. Csak ne jöjjön be elém senki, légy. Úgy. Jó. Oké. Jó. Oké, és hova kell? Hova kell behajtani? Ja, itt. Mafia banda autó felhajtva. Király. Na, és akkor már csak egy banda autót kell felhajtani. Mondjuk ellopunk ahhoz egy... Istenem, jön erre, spasz! Halló! Na, jaj, nem, pont, nem olyat akarok. Azt mondom, Úgy. Nézd meg, és rám húzza. Tehát tök értelmetlenül vált ott éppen sávot. Jó. Na, és akkor látni fogjátok, hogy mi az utolsó autó, amit el kell lopni. Melyik az a Diablo, El Diablo. Jó, így már oké, hogy így már láttam, így értem. Csak hát most ki tudja, hogy ő pontosan melyikre gondol. Hát honnan tudja? Ti is mindjárt fejeteket fogtok csapni. Ja, tényleg, hát ez az. Az meg. Én nem tudom, miért vagyok ennyire ízés ilyen. Jó. Hát csak fel tudja, hogy hol vannak. Hol van ilyen autó. Valahogy itt mászkálni kell a városban, aztán majd. Egyszer csak majd találok. Hát ugye elvég ez kínai... kínai negyed... Talán... Szóval azt mondanám, hogy ilyen autót én a kínai negyedben találok. De nem. Biztos. Ah! Hol van olyan... Egy szép autó. Hí, bocsánat. Na,
Nem, az nem olyan autó. Igen, mert azt... Baszik. Nem, az rendőrautó, olyat nem lopunk. Az is maffia autó, de hát ugye... Ezért már... Hát akkor menjünk erre. Talán, mint hogyha a... Fú, bazzik, itt már mindenki ezért fejemet akarja. Miért robbantam föl? Most azt nem mondasz, hogy... Nem mondom, nem. Azt a telefonos missiont én nem fogom teljesíteni, mert izé... Azt azért nem teljesítem... Upszi, bocsánat... Van itt egy telefonos küldetés, hogy ezen a... Ez a megye, vagy nem tudom mi a szar ez, hogy hívják ezt, ez a régió körzet. Amit már megcsináltam, tehát én már versenyeztem. Szóval nem értem. Miért? Nem mindegy. Mindegy, teljesítsük a izé, akkor az A-nak a... kérését, a rohadt gyors. Ez a taxi az amúgy tök gyors. És úgy tud fékezni, mint... Betyár jó féke van. Na. De ne kanyarodj. Be kellett venni ezért taxinak a zenét a Black Eyed Please Peas-nek a feldolgozásával. Pump it louder, pump it. Na, mi a mission? Valami Ray fejpénze. It's my handsome handyman. Maria is all tied up at the moment, but I'll tell her you called. What's that, Asuka? You know, I know I've been a naughty girl, but I really need to pee, okay? It's time you met a man inside the LPD. Here's a payment for the last little job he did for us. He is understandably cautious. Get to the payphone in Torrington as quick as you can and await his instructions. Ó, oh, ja, ezt időre kell. Bazd meg. Ez az. Mindjárt begolyózunk, úgy megy ez a zene. Megy a szeletelés, a darabolás. Hol van telefon? Telefon! Ott a telefon! Ez gyors volt! Hopp, hát faszát, nem áll! Ó, ez meg... És közben megy az idő. Az a baj, hogy
Ez a fos ugye ez nem mutatja, hogy... Jó, ott van. Ne már, hát ez meg. Jó, de akkor gyorsan. Persze nektek most, pont most kell, igen, így van, most kell ott beállni. Jó, ott van egy kampusz. Hol van? Ott van. Ugye már nem kell több telefonhoz mennem. Menj az anyádba. Nem fog odaérni, nem fog odaérni. Hol? Hol van itt telefon? Ó, bazd meg, hogy ez a telefon. És nem már ez is időre megy? Jó van, nem. Odébb. Jó. Tehát akkor itt... És a parkban csak homeless-ek vannak, azért az milyen már? Na, hanem van egy-két másik... más típusú ember is. És akkor WC-ben kell. Hú, hát 18 másodperc volt hátra. Jó. Persze. Ez ami spicli, vagy mi a túró ez? You must be Azuka's new errand boy. You got the money? Is it all here? I know what you're thinking. Another bent cop. Well, it's a bent world. Just because I lost two partners, those suckers from internal affairs have started sniffing around. Reckon they can smell me. Well, this city is one big open sewer. But I'm gonna need some non-union help. And if you're interested, you know where to find me. Zsír. Na. Nézzünk meg még egy nagy mission, nézzünk meg, és akkor utána már a GTA-val is végeztünk. That scumbag McCaffrey! He took more bribes than anyone. He thinks he's gonna get an honorable discharge if he turns state evidence. He just squealed. És akkor egész végig itt van a WC-ben. Szegény. Some apartment behind a car park. Toss that place. That's a flush him out when you put them down. Make sure he never talks to nobody. Ó, bazzeg, ez valami. Hát az a baj, ez lövöldözős izé, meló lesz. Ezért kellett volna egy másik autó, mert ezt a rommá töröm. És fel fogok robbanni. Ó, mondjuk ez. Na. What? Vagy ez... Tehát
itt kell... Tehát itt van valaki tanúvédelem alatt? Ja, hogy... Na most akkor menekülés van, gondolom. Gyere, várjál. Most valakit kellett volna követnem. Akkor csináljuk meg ezt. Mindegy. Persze elmentetek vele, mindig elmentek vele. Strangely animated undercover cop. He's more or less useless out of his car. So we've tagged it with a tracer. Make him bleed. Engedd ki a vérét. Véreztest ki, bazd meg, vagy bocsánat. Ezen te mindjárt mindjárt ejtik itt a vádat ellenem. Most ott köröznek a rendőrök, hiszen ők nem fognak ide bejönni. Várjuk. Jó, hát nekem az is jó, hogyha most én nem megyek itt hajókázni. Nem? Hát ezek nem szakadtak le róla. Mindig akkor megyünk hajóval. Elmegyünk hajóval a következő stékhez. Hát ha addigra. A zsaruk még mindig üldöznek, az a probléma. Mikor adják abba? Vagy itt nem adják föl soha, mint a maffiában, hogy nem talán. Most jönnek ide.
Ne basz. Ott vannak. Bazzeg, ezek tényleg ott vannak. Jó, hát ilyen intelligens az a játék, hogy így végigkövetnek. Jó, átmegyünk a másik kikötőhöz, nézzük meg, hogy ott mi van. Hát oda már csak nem követnek, mert ugye az egy másik kerület. Remek, alig van már élet. Na mindig ezt feltöltjük. De itt most már csak nem keresnek. Na most az baszna be, hogyha itt is jönnek mindjárt. Hát akkor megszívtam. Nem tudom, akkor le kell lőni őket. Most ott vannak a túloldalon, elvileg. Haló, szavaztok. Igen, ez ismerős, mert egyszer itt kinyírtam valami bandát, vagy nem tudom, mit felrobbantottam. Itt voltak. Na jó. Még egy mission. Tudjátok, mint megcsinálom a izét. Csak el fog tűnni ez a telefonos marhaság. Fölveszük azt a gyors autót. Azt hiszem, az hol is volt? Valahol itt a... itt az 8-ból környékén. Igen. És ez miért van már most összetörve? Tehát... mindezt akkor se értem. Turizmó. Igen, ezt egyszer már biztos, hogy megcsináltam, mert ugye igen, szenvedtem vele. Most akkor ez ami bug lesz, hogy mi a szar? Vagy lehet, hogy elbuktam utána... Lehet, hogy nem mentettem el, és utána buktam. Nem tudom. Na mindegy.
tehát itt akkor igazából... Óf! Tudod mit, föl is robbanok, hát ezt le... nem hiszem el. Jó. És nem haltam meg. Remek! Miért kellett ezt a szarjátékot játszanom? Jöjjön már valami tetves autó. Várjál, hát most felrobbantom saját magamba, az meg ez kész. Jó, úgy. Úgy, üssél még, na, ez az, kész, végre. Szerzünk egy gyors autót, mert ez... Ó, hogy ilyen kellett volna. Hát a pirosnál utol érem. Állj meg! Most egyik se akar izé balhézni? Vagy akkor lőjetek le, na. Na, ott van egy izé, gyere, lőjél le, tessék, így, üssél, jó, király. Na jó, még egyszer megpróbálom, ha nem megy, akkor már ennyi volt. Előbb elmegyünk azért a... Elmegyünk a gyors autóért.
Várjál, nem itt volt. Ó, mennyire rohantok már utánam. Haló! Én izért, hát én csak kaptam egy ilyen missiont, hát most én nem tehetek róla, hogy... Na. Jó, ne borulj. Ja, ez az, itt van a... Jó, megtaláltam. Igen, ez a baj, hogyha ellenségem van kb. Minden sarkon, mert... Basz meg. Tehát jóformán így már autót se tudok lopni, mert... nem, rossz felé jöttem. De, haló, itt kell lenni egy... Vagy ez a benzinkúton van? Az a kúton van, a picsanyában. De ez meg le fog lőni. Szavasz Péter, köszi, hogy én is szerintem így abba hagyom, mert ez már idegesít. Hát de most mindenhol nem tudok másképp izé. Hát de most... Hogy vegyek föl bármi? Hát lelőnek. Na ott van a szívecske. Jó, a szívecskét fölvesszük. Jó, legalább 100 életem van. Igen, az a baj, ezek a fekete ruhások izé belelőnek kettőt a kocsiba, és... Az milyen csomag? Rejtett csomag.
Na most megpróbálok úgy, hát el kéne valahogy úgy tűnöm, de hát nem tudok. Ne eresszenek belém izélt kettőt. Nem. Ez is izé, nézd meg. Tehát... Itt meg ezek lövődöznek rám, hát ez hihetetlen. Majd mindjárt jönnek a izék, ezek a baseball ütős csávók. Ezek a pirosok, igen, remek. Jó. Na. Oké, és akkor most... Ez most jó állapotban is van. Ne. Bassz meg. Hát megpróbál kirángatni a kocsiból, ez hihetetlen. Mindjárt abba hagyom ezt a játékot. Csak nem ütnek ki. Itt a másik irányba kellett volna mennem. Ezeket meg azért talán utolérem. Főleg, hogy azért ezek egymással is izé lögdösődnek, úgyhogy... Na jó. Köszönöm szépen, hogy velem voltatok. Én nem megyek, elegem van ebből a játékból. Majd folytatom legközelebb. Holnap ugye várlak titeket majd a... mi ez a Hitman 2-vel, illetve a Thief-nek a folytatásával. Már ennyi volt a GTA 3, én nem játszom tovább, ez egy ultra fos, sőt az is lehet, hogy ezt nem is fogom végigjátszani, elkezdem mondjuk a 4-essel, mert a 3-asnak az összes többi része irányíthatatlan, szar az egész, úgyhogy ott hagyom az egészet a csába, ahol van. No, köszi, hogy itt voltatok, megint a közvetítés végére jöttetek be sokan, kár volt, mert vége van a közvetítésnek, gyertek legközelebb, kicsit korábban, este 10 órakor, akkor már aludni kell gyerekek. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, még egyszer holnap jövök. Hitman 2-vel, Thief-vel, ez volt a GTA 3, illetve előtte a Mafia 3, és lesznek hamarosan tesztek is majd, úgyhogy figyeljétek a YouTube csatornát, illetve a techbarat.hu oldalt is, mert oda is ki fognak kerülni, illetve a naptárban oda föltüntetem már korábban, napokkal korábbra, vagy előbb, hogy milyen játék fog következni, illetve melyik nap mi várható, ahogyan a jelen esetben is ez fönt van, tehát holnap, holnap után, illetve vasárnap, lesz gaming. No, én megyek, lenyugszom. Jó főbazat. Holnap találkozunk. Szevasztok.